Enzső Balázs vagyok, cukrássséf. 2016 óta Barcelonában élek, de amikor Budapesten vagyok, akkor mindig a Mystery Hotel a főhadiszállásom. Nálam mindig 2 kávéval indul a nap, és utána jöhet az edzés. A mai nap folyamán több kollégámmal fogok találkozni, akikkel az aktuális projektjeinket beszéljük át. Budapest utcáit járva rengeteg inspirációt tudok gyűjteni a különböző épületekből, motívumokból, amiket nagyon szeretek felhasználni ezután a desszerteimhez is. Itt van mögöttem egy antikvitás, itt nagyon jó cuccok szoktak lenni. Gyertek, nézzük meg! Jó napot! Szép jó napot! Az ilyen kortárs művekben azt szeretem, hogy mindenki azt lát bele, amit szeretne. A legelső szobor, amit kiszúrtam, ez a bika volt. Igazából már nincsen bika viadal Spanyolországban, csak az egyes régiókban, és úgymond egy ilyen nemzeti motívum is. Nagyon jó a felépítése, tehát tömör, nincsen benne sok hézag, és ezt el tudnám képzelni akár egy tortának is. Most pedig a Sphinx bárba megyek, de előtte útközben nézzük meg a bazilikának a szobrait és a vízköpőit. Nézzétek, ez is tök érdekes. Nem sokára lesz egy speckó vacsora estem. Ez a desszert lesz a koronája az egésznek. Nagyon kicsi libamáj, cékla, egy kis fekete szarvasgomba, tehát hogy legyen egy kis ütős megdöbbentő csavar az egészben. Külalak után nem is számítanánk egy ilyen belsőre. Most pedig megyünk a Rumorba, itt a Dunaparton, szép napsütés. Meglátogatom Rácz Jenő séf kollégámat, megiszuk egy-két koktélt, és akkor ez lesz igazából a mai napnak a fénypontja. Megérkeztünk közben a Rumor étteremhez, bemegyek, találkozni fogok Rácz Jenő séf kollégámmal és barátommal. Kíváncsi vagyok a véleményére a most következő egyik projektemhez, utána megiszunk egy kávét és elcseverészünk, hogy mi történt velünk az elmúlt napokban. Kiterveltem egy libamájas, fekete szarvasgombás, céklás desszertet, egy csokismusszal, és hogy kicsit megakadtam, hogy a jégkrémbe szeretnék egy kis rumot vagy viszkit. Szerinted amelyik jobban kihozná ezeket az ízeket? Hát én mindig rumpárti vagyok. Az előbb beszéltem a Jenővel, próbált lebeszélni, hogy ne viszki legyen benne, hanem rum. Miért választottál volna a viszkit? Én imádom a viszkit, tehát én inkább viszkis vagyok. Ez a füstösebb, kicsit ilyen misztikusabb beállítottság. Illatozd meg, ez a csokoládéhoz, a szarvasgombához, meg a céklához szerintem tökéletesen passzol. Köszönöm a segítséget. Ennyi. Már érdemes volt bejönnöm.